kiterjesztését az egyszerű bejelentés körének bővítésére. Ez szerint a jövőben 300 négyzetméternél nagyobb alapterületű lakóépületeket is lehet egyszerű bejelentés alapján építeni, vagy meglévőt bővíteni. Feltétel azonban, hogy az építésnek a saját lakhatás biztosítása érdekében kell történnie, továbbá az így felépült ház rendeltetését 5 éven belül nem lehet megváltoztatni. Ide tartozó hír, hogy a GKI által az EU támogatásával végzett felmérés szerint az építőipar bizalmi indexe csaknem 19 éves csúcspontjára ugrott. Utoljára 1998. júniusában voltak ennyire derüllátók az ágazatban működő vállalkozások. Az építőipar kilátásairól beszélgetünk tehát a ma esti ütközőben Koi Lászlóval, az Építési Vállalkozók Országos Szakszövetségének elnökével, és Tutervai Mátyás építésszel, a Magyar Mérnök Együttműködés Egyesület alelnökével, akiket a szerkesztő Nárai Balázs nevében is köszöntök. Én Halász Zsuzsa vagyok, jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Jó estét! Nagyszerű, akkor mindannyian meg vagyunk, mert hogy telefonon fogunk beszélgetni. Az egyszerű bejelentés 2016, vagy bejelentést 2016. január 1-én vezették be. A hírek szerint 17 000 ilyen bejelentés történt. Hogy népszerű ez az intézmény, az nem vitás, de mi a tapasztalata az építési minőséget illetően? Koi László. Tulajdonképpen mi örülünk ezeknek a jogszabályoknak. Első lépésben, amikor a csokkot meghirdette a kormány, akkor csak a 300 négyzetméter és attól kisebb alapterületről volt szó. Tulajdonképpen teljesen logikus és semmi sem indokolta azt, hogy most megkülönböztessük a nagyobb négyzetmétert. Hogyha ezeket együtt kezeljük, ezeknek hatásaképpen, és természetesen az 5%-os áfát is figyelembe véve és a forgalmi adó visszaigénylési lehetőséget, jelenleg körülbelül 20 000 új lakóingatlan van kivitelezés alatt, amire már a magyar építőipar leszerződött, és ha azt nézzük, hogy nyilván mindig az első lépés az, hogy megtervezünk valamit, aztán bejelentjük vagy engedélyeztetjük, és hogy a múlt év végén több mint 35 000 ilyen bejelentés, engedélyeztetés volt, akkor arra lehet számítani nekünk kivitelezőknek, hogy ez a lendület a lakásépítési piacon megmaradt 2017-ben és 2018-ban is. Hogyan viselik az építészek a rájuk hárult megnövekedett felelősséget? Mert gondolom azzal, hogy itt csak ilyen egyszerű bejelentésről van szó, ez azt jelenti, hogy az építészeknek a felelőssége is megnő. Tutervai Mátyás. Ez egy érdekes kérdés. A jogalkotó részéről több ízben elhangzott, hogy valójában a felelőssége nem nő egyik résztvevőnek sem a tervezőnek, sem a kivitelezőnek, senkinek, hiszen idáig is jogszerűen kellett építeni, be kellett tartani a jogszabályokat. Ugyanakkor mi tervezőként természetesen azt érezzük, hogy mégiscsak megnövekedett ez a felelősség, hiszen az a kontroll, amit idáig az építési engedélyezési eljárásban az építési hatóság jelentett, az a kontroll most megszűnt. Picit talán magukra maradtak a tervezők és építtetők és kivitelezők is ebben a folyamatban. Ez egyébként egy jó irány lenne, mert mindenképpen az építési engedélyezés annyira bonyolult volt, hogy azt célszerű volt egyszerűsíteni. Azt azért érezni lehet, hogy picit itt előre szaladt a jogalkotó, és egy olyan jogszabályt alkotott, ami azt tételezi föl, hogy a társadalmunk az jogkövető, és mindent a vonatkozó jogszabályok szerint akar és tud csinálni. Ezt ma én úgy érzem, hogy Magyarországon még tanulnunk kell, tehát ez valószínűleg tőlünk nyugatabbra néhány 10-100 év alatt kialakult gyakorlat. Nálunk ez még nem feltétlenül működik így. Éppen ezért most az építészek is tapogatóznak még, hogy hol tudják azokat az információkat beszerezni, ami idáig adódott az építési engedélyezési eljárásból, amit a jogszabály sem kezel, hogy egy adott telekre milyen beépítési lehetőségek, illetve előírások vannak. Ezt próbáljuk a jogalkotó felé is jelezni, hogy ezt valamilyen módon rendbe kellene tenni. Nem működik az, hogy a 21. században
az interneten olyan szabályozási tervek alapján kellene tudni beépítési paramétereket meghatározni, amik nem napra készek. De akkor voltak éppen maga az egyszerű bejelentés, az tulajdonképpen csak az építési hatóság kontrolljának megszűnését jelenti? Tehát most ettől kezdődően, mint ahogy ezt ön is elmondta, hogy adott méretű telekre, adott méretű házat lehet építeni, vagy hogy az egyáltalán tájba illeszkedjen, nem tudom milyen fajta szabályok vannak, az most ettől kezdődően voltak éppen az építész felelőssége, hogy betartsa ezeket a szabályokat? Így van, az építész feladata, hogy betartsa, és az a furcsa helyzet van, hogy mindezzel párhuzamosan a jogalkotó a településképvédelmi törvényt is módosítja, új eszközöket ad az önkormányzat kezébe, de el is vesz tőle. Ma, hogyha belegondolunk abba, hogy egy kis településen a beruházásoknak a 95%-a az lakóházépítés, és ennek megfelelően az jó esetben egyszerű bejelentés, hiszen ez a most már 300 fölötti alapterület is, ez gyakorlatilag egy hazai kis település esetében szinte a teljes építőipari tevékenységet lefedi, hogy egy faluban az önkormányzatnak ilyen mértékben korlátozódnak a lehetőségei, hogy befolyást gyakoroljon arra, hogy a településkép milyen lesz, az lehet, hogy nem baj, hogyha jól működik a világ, és az építtető is tud megtartóztató lenni, a tervező is föl tud nőni a feladathoz, de ebben az átmeneti időszakban, amíg ezt mindannyian megtanuljuk, addig azért várható olyan épületek, amik nem feltétlenül tájba illőek, várhatóak olyan épületek, amiről kiderül, hogy nem felel meg jogszabályoknak. Na jó, akkor itt álljunk meg egy pillanatra, és akkor még egy rövid kérdés önhöz, és aztán már is Kohi Lászlónak adom a szót. Mi van, hogyha így történik, ahogy ön mondja, tehát, hogy nem tartják be ezeket a szabályokat, nem tájba illő, nem akkora a mérete, és a többi, akkor visszabontatják utána, vagy mi történik ilyen esetben? Hát ugye abban az esetben, hogyha mondjuk nem felel meg az egyszerű bejelentés követelményeinek nagyobb, szélesebb, magasabb bármilyen, abban az esetben egy fennmaradási engedélyt kell kérnie az építtetőnek, és hogyha egyébként erre építési engedélyt kaphatott volna az előző rendszerben, akkor kap egy fennmaradási engedélyt és folytathatja. Abban az esetben, hogyha valami olyan baki történt, ami alapján ez az épület nem lenne engedélyezhető, akkor bizony eljuthatunk odáig, hogy bontás. És ez borzasztó, ez azért borzasztó, mert mi korábban mondjuk a tervezési, engedélyezési fázisban kiderült, hogy valami nem felelt meg, ott legfeljebb a tervezési díjat károlta el az építtető vagy a tervező. Jelen esetben, hogyha megkezdődik egy építkezés, és az építkezés valamelyik fázisában derül ki, hogy itt valami baj van, ott sokkal súlyosabb milliókról van szó. És az egyszerű bejelentéssel még az egy érdekes helyzet van, hogy a nevében azt jelenti, hogy egyszerű bejelentés, de ugye az építtetők számára ez csak az építési engedélyezési eljárás alól való mentességet jelent, és ebben az értelemben egyszerűbb. Egyébként sokkal több tervet kell tudnia benyújtani, ennek megfelelően maga az előkészítési fázis az vélhetően drágább is az építtetőnek. Más kérdés, hogy ezért többet is fog kapni. De ez a társadalomban még teljesen nem tisztázódott, hogy egyszerűség, ez csak viszonylagos. Kohi László, gondolom mindenre reagálni fog, ami itt az előző percekben elhangzott, de azért megtoldanám egy kérdéssel, hogy a 300 négyzetméternél nagyobb lakóépületekre való kiterjesztés voltak éppen kinek szól, vagy kinek kedvez? Kik építenek manapság ekkora házat saját célra, mert ugye, hogy ezeket csak saját célra lehet, és mi a helyzet a illetve az üzleti célra épülő épületekkel, azok miért esnek más elbírálás alá? Mivel az Ütköző című műsorban vagyunk, semmi probléma abból, hogy ütközünk, mert teljes mértékig az előttem szólóval nem tudok egyetérteni. Az Évoszban a tervező és kivitelező cégek nagyon felelősségteljesen állnak hozzá a kialakult helyzethez. Ez már csak egy ráadás volt, hogy a 300 négyzetmétertől nagyobb alapterületű lakóingatlanoknál is ugye bejelentés van. Igen, megnő a felelőssége a tervezőnek és a kivitelezőnek is, és sokkal szigorúbb tükröt tudnak tartani a
folyamatban leggyengébb láncszem felé, a megrendelő felé. Tehát nincs az, ami a múltban volt, hogy valamit megrajzolgattunk, jaj, hát mégsem úgy szeretném, hanem így meg amúgy meg hagy ne folytassam. Nem. Mivel a tervezőn és a kivitelezőn csattan minden, ezért az összes jogszabály figyelembevételével sokkal szigorúbbak a tervezők és a kivitelezők az egész folyamat mentén. Tehát én ezt szeretném hangsúlyozni, és azáltal, hogy megnőtt a felelősségük, ez nem baj, ez a szakma hozzá fog ugye szokni, hogy tehermentesítse magát. Február 17-től kötelező a tervezői és kivitelezői felelősségbiztosítás is, hogyha véletlenül harmadik félnek mégis valamilyen módon kárt okozunk, akkor nehogy a megrendelő, vagy nehogy a mi ingünk menjen rá, hanem belép a biztosító is. Tehát ezt a folyamatot én jónak tartom, a szakma felelősségteljesebb lesz. Nyilvánvalóan, hogy a kontároknak vagy tervezéshez, kivitelezéshez kevésbé értőknek ezt az egészet még tanulnia kell. Ezért ugye nagyon fontos az, hogy az építés felügyelet az hogyan fog viselkedni. Inkább ez a nagy kérdés, akiről ideig nem beszéltünk, hogy ma Magyarországon az építésfelügyelet felnőtte ehhez a feladathoz. Van-e elég pénze, paripája, embere, hogy a kivitelezés elejétől fogva is megjelenik esetleg ott, kérdez, jó szándékúan, vagy kész a ház, és akkor vonul oda okoskodni, amiből ugye nagy problémák lehetnek. És akkor ezzel most azt mondja, hogy az a helyzet majd ettől kezdődően nem fordulhat elő, mint hogy ugye végig asszisztáltam néhány barátom építkezését, és az volt a tapasztalatom, hogy mindenki arról panaszkodott, hogy már a harmadik, meg a negyedik kivitelezőnél tart, és minden újabb kivitelező, aki odajön, azzal kezdi a mondandóját, hogy úristen, ki volt az a barom, aki előtte ezt, meg azt, meg amazt így csinálta, meg úgy csinálta. Közben hát nyilván voltak problémák, mert nem véletlenül volt ő a negyedik. Tehát, hogy ezek akkor a jövőben, ezek a fajta tapasztalatok, mert ez nem csak az én tapasztalatom, hanem nagyon sok mindenkié volt itt Magyarországon, ezek akkor itt most megszűnnek ettől kezdődően, hogy belép a biztosító, meg a felügyelet megerősödik? Igen, tehát ezek a tapasztalások, ezek a rossz élmények abból adódnak, hogy különösen a lakossági körben, mondjuk az ilyen építkezések 70%-ánál írásbeli szerződés, megállapodás sem volt, hanem egymásra néztek, hogy mit kéne csinálni, hogy kéne csinálni, nagy bizalmat adva oda-vissza egymásnak. A megrendelő azt tapasztalta, hogy nem is jó a kivitelező azt tapasztalta, hogy nem is kapja meg a pénzét. Tehát ezek a dolgok, amiről most mi beszélünk, hogy bejelentési kötelezettség, ezek mögött írásos szerződésnek, vállalkozási szerződésnek, kivitelezési dokumentációnak, számlán keresztül mozgó pénzeknek és elektronikus építési naplóban rögzített mozzanatoknak kell lenni. Ugye ez egy nagyon-nagyon nagy kihívás. Abban teljesen egyetértek a vitapartneremmel, hogy ez megrostálja a piacot tervezői, meg kivitelezői oldalról is. Tehát aki ezt a fordulatot nem tudja venni, az a piacról ki fog kopni. De ez az egész intézkedés alapvetően a megrendelőnek jó, mert sokkal kevesebb adminisztrációval és időigényesség mellett bejelentheti, hogy ő házat szeretne, vagy lakást szeretne építeni. És igen, a szakmának sokkal nagyobb a felelőssége. No, akkor Tutárvai Mátyásé a szó. Igen, félreértés ne essék a szakma, és itt most jó magam a tervezők oldaláról tudom mondani, felnő ehhez a feladathoz, és minden kihívást vállal, és nyilvánvalóan működni is fog, de hozzátartozik, hogy abban az esetben, amikor a jogalkotó jogkövetést és minden jogszabály betartását várja minden érintettől, és mindeközben olyan jogszabály cunamival kell együtt élnünk, mint ami zajlik, borzasztó nehéz ezt teljesíteni. Csak hogy számokkal illusztráljuk. 2016-ban az építési törvény, illetve a hozzá kapcsolódó 6 fontosabb kormányrendelet, ami a tervezést érinti, 2016-ban egy évről beszélünk, 41 alkalommal változott. Volt olyan hónap, amikor az építési törvény 3 alkalommal változott. Ez egy kezelhetetlenül magas szám, tehát akkor lehet jól jogkövetni, hogyha jogállandóság van. Abban az esetben, hogyha havonta 3-4 alkalommal változnak jogszabályok, arra külön ügyvédet kellene mindenkinek fenntartani, ami nyilvánvalóan nem működik.
Ez az egyik része, ezt mindenképpen kezelni kell, és erre most mondhatjuk, hogy mindenki kövesse a jogszabályokat, de ebben a rendszerben, ami az egyszerű bejelentés, ebben a rendszerben egy-egy hiba sokkal nagyobb, sokkal súlyosabb következményekkel jár, mint az előző változatban. És ezzel együtt valóban nagyon jó, ki fognak rostálódni a kontárok mind a tervezésben, mind a kivitelezésben. Az egy probléma van, hogy ez az időszak, amíg kirostálódnak, ebben az időszakban jó néhány építtetőnek lesznek nehéz pillanatai, mert az ő kárára fognak eltűnni a piacról a kontárok. Na hát ez is nagy kérdés egyébként, hogy van-e honnan rostálódnia. Hát persze nyilván kontárokkal senki sem akar dolgozni, de hogy az ágazat így is munkaerőhiánnyal küzd, nem is kicsivel. Koi László. Igen, ez így van. A legnagyobb kihívás ma az építőiparnak, hogy azt a keresletet, ami jelentkezik, tudja teljesíteni. Ugye a magyar építőipar nem exportorientált, hanem a saját piacán dolgozott mindig is, és meg kell, hogy tudjuk védeni ezt a piacunkat. Én azt gondolom, hogy az iskolarendszerből rövid időn belül nem fog kijönni annyi szakember, mint amire jó szakemberre az építőiparnak szüksége lenne. Nagyon fontos, hogy az építőipar tudjon hatékonyabban dolgozni. Most, hogy látjuk azt, hogy a következő 2-3 évben talán lesz a jobb cégeknek elegendő munkája, ezért merünk beruházni, tehát kellenek azok a beruházások, amivel élő munkát lehet kiváltani. Másrészt pedig szükségesnek tartunk az építőiparban egy foglalkoztatási programot is beindítani, ahol a közszférából, vagy éppen, tehát a közmunka területéről, rosszul fogalmaztam, vagy más ágazatokból fel tudjuk kelteni az érdeklődést építőipari szakmák iránt. Azt gondolom, hogy és jobban meg kell, hogy fizesse a piac, és mi vállalkozók is a jó építőipari szakmunkást, hogy ne menjen el külföldre, illetve külföldről haza tudjuk csalogatni. Tehát ez a feszültség velünk lesz, de azt remélem, hogy meg tudjuk oldani. Tehát volt olyan időszak, amikor 2400 milliárd forintot teljesített az építőipar, például 10 évvel ezelőtt. Az idénre várható 2400 milliárdot teljesített, és az idei 2000 milliárdot is meg fogjuk csinálni. Különösen a lakosságnak kell azt tudomásul vennie, hogy egy jó szakemberrel lehet, hogy egy kicsit várnia kell, és az előkészítésre nagyobb gondot kell fordítani, és föl kell arra készülni, mint ahogy a kollega is mondta, hogy egy ilyen időszakban sajnos kontárok is nagyobb mértékben előjöhetnek. Tehát ezért én fontosnak tartom azt, hogy nem az a referencia, amit egy tervező vagy egy kivitelező állít magáról, hanem az a jó referencia, amit a volt megrendelője igazolt az ő számára, és tanúsít, hogy igen, jó minőségben nálam már valaki lakást tervezett vagy épített. Igen, de mindaz, amit mond egyébként a munkaerőhiánnyal kapcsolatban, az feltehetően, hogy a jövőre vonatkozik, viszont most van, ha jól olvastam az adatot, 50 000-es létszámhiány az építőiparban. Persze volt, amikor 100 000-es is volt, 2013-ban talán, és hát a megrendelések pedig, ha jól gondolom, akkor növekednek. De azt is olvastam, hogy hiába ez a növekedés, mert hogy voltak éppen ezeknek a nagy része nem a lakásépítések területén növekszik, hanem az infrastrukturális beruházások területén, és ezek elszívják a képzett munkaerőt a lakásépítések elől. De akkor most először Tuttervai Mátyásnak adom a szót, hogy tud-e erről. Igen, idáig beszélgettünk az egyszerű bejelentésről, meg a tervezők helyzetéről, de valóban úgy látjuk, az Egyesületünk is úgy látja, hogy alapvetően az építőiparban vannak strukturális problémák, amit sok esetben, amikor sok munka van, akkor ez a konjunktúra picit elfed,
mert mindenki annak örül, hogy van munkája, és nem foglalkozik azzal az időszakkal, amikor adott esetben majd kevesebb munkája lesz, illetve nem foglalkozik azzal, hogy ezt a munkát milyen módon tudná hatékonyabban elvégezni. A magyar szakmunkások és mérnököknek is borzasztó jó híre van az EU-ban, illetve Európában. Ennek ellenére mégis az van, hogy itthon a magyar építőiparnak a termelékenysége az jóval alatta van az európai építőipari termelékenységnek. Tehát egy óra alatt mi a töredékét tudjuk megtermelni annak, amit mondjuk dánok, finnek és egyebek. De ennek mi az oka? Ennek én azt gondolom, hogy az oka, egyrészt a technológiai fejlettségünk az oka. Nem véletlen, hogy elég kevés magyar építőipari szabadalom van ahhoz képest, hogy egyébként mennyire okos ország vagyunk. Másrészt meg amiről itt szó volt már, a szakemberhiány, illetve a szakmunkás képzésnek az elmaradása. És ez az a probléma, hogy ez már évek óta így van, és ez egyik pillanatra a másikra nem megoldható. És hiába fogunk most elkezdeni mire szakmunkásokat képezni, mire azokból bevethető szakmunkások lesznek, és meg lesz az a gyakorlatuk, amivel a piacon érvényesülni tudnak, addig jó sok év eltelik, és az alatt a jó sok év alatt további hátrányba kerülünk. Amit Koi úr is említett, valóban a magyar építőipari vállalkozások nem annyira exportorientáltak, holott lehetnének azok is. Tulajdonképpen semmi nem akadályozná őket abban, hogy azok legyenek. Mindaddig, amíg úgy érzik, hogy ezen a hazai piacon működni tudnak, életben tudnak maradni, addig nem próbálnak meg annyit fejleszteni, nem próbálnak meg annyit investálni tudásba, mint amennyit kellene, és vélhetően ebben nem fogunk egyetérteni Koi úrral. Hát nem tudom, erre majd Koi úr válaszol, hogy egyetértenek vagy nem, de arra is kíváncsi lennék, hogy mennyi a különbség egy külföldön és egy itthon munkát vállaló, például mondjuk kőműves fizetése között, vagy egyéb szakipari, építőipari munkát végzők fizetése között. Ma egy jó szakmunkás, és nem 164 órát dolgozik érte, hanem többet, körülbelül egy olyan 180-200 ezer forint körül keres. Hogyha 250-300 ezer forintot tudnánk neki adni, nem menne el külföldre, sőt külföldről is vissza lehetne csalogatni. Az építőiparban azok a cégek fognak megmaradni, és valóban strukturális átrendeződés is lesz, akik a következő 2-3 évben kétszámjegyű 10-15%-os bruttó béremelést tudnak végezni, és meg tudják fizetni a szakmunkásaikat. Valószínűleg az átrendeződésnek része lesz az is, hogy ezek a hosszú alvállalkozói láncok meg kell, hogy szűnjenek, amikor 3-4-5 lánc is beépül, hogy egy ház elkészüljön, és még mindenki nyerni is akar rajta. Tehát ebben biztos, hogy változtatni kell, és nyilván egy 7 éves recessziós időszakban az építőipar nem fejlesztett, nem beruházott, összességében nem volt innovatív, elnézést kérek néhány cégtől, aki ezt megtette, de a szakmára nem ez a jellemző. Most van itt az időszak, hogy merni kell és kell beruházni, hogy élő munkát lehessen megkímélni. Az a bizonyos 50 000 ember kellene az építőiparban, ez csak akkor igaz, ha mindent úgy akarnánk csinálni, hogy egy 10 évvel ezelőtt csináltuk. Németországban 2000-ben az összes foglalkoztatott kétszer annyi volt, mint 2015-ben, tehát egy időszak után majdnem felére csökkent az építőiparban foglalkoztatottak száma, a termelés pedig bővült, tehát igen súlyos hatékonysági problémák vannak, és az, hogy nem vagyunk kellően mobilak. Tehát, hogyha egy cégnek Ózdon vagy Békéscsabán nincs munkája, bizony föl kell kerekedni, ha életbe akar maradni, és el kell menni Győrbe vagy oda, ahol van elegendő munka. Nyilván ennek pótlagos költségei vannak, mert utaztatás, szállás, különélési költségek, stb. Az a kérdés, hogy a piac ezt megfizeti-e vagy sem. Tehát azért azt tudomásul kell venni, hogy azon a irreális alacsony áron, ami az építőipar 3-4 évvel ezelőtt vállalkozott, és 400 milliárd forintnyi összeg került be a lánctartozási körbe, és mentek tönkre cégek, tehát ilyen árak mellett az építőipar nem tud ugye vállalkozni, ráadásul
Ráadásul ami nagy értéket képez egy házon belül, hogy építő anyag, fuvar, baki költségek, kétszámjegyű áremelkedések vannak mögöttünk, miközben az építőipar adja be ugye az egész számlát, és a lakosság úgy gondolja, hogy az építőipar emeli az árait 15-20%-kal. Nem. Múlt évben 2,8%-kal tudta az építőipar emelni a saját árait. A lakásépítés területén ez évre olyan 6-7%-ot gondolunk, az összes többi áremelést azt valaki más okozza. Összességében tekintve mégis ugye úgy tűnik, hogy legalábbis a GKI szerint, hogy az ágazat bizalmi indexe 19 éves csúcsponton van, mert hogy utoljára 1998-ban voltak ennyire derülátók az építőipari vállalkozások. Ez a bizalmi index növekedés, ez a kivitelezőknek vagy a tervezőknek köszönhető, vagy egyáltalán minek köszönhető voltak éppen, Tóth Ervai Mátyás? Én azt hiszem, hogy nem is feltétlenül a tervezőknek vagy a kivitelezőknek, hanem egyáltalán annak a perspektívának, amit esetleg látnak maguk előtt az építtetők is, legyen az most csok, vagy legyen az egyszerű bejelentés. Vagy gazdasági növekedés. Vagy gazdasági növekedés. Sokkal inkább talán ez, mert hogyha most belegondolunk, sem a kivitelezők, sem a tervezők társadalmi megítélése érdemben nem változott. Tehát nem a szakmából következik a dolog akkor. Sajnos változnia kéne, mert nem kezeli helyén a társadalom ezt az ágazatot, sem pedig a szereplőket. Tehát az építészetnek, illetve az épített környezetnek sokkal fontosabb beszédtémának kellene lenni, sokkal többet kellene ezzel foglalkozni. Nem a tervezővel, mint szakmával és mint megélhetéssel, hanem az épített környezettel, annak a minőségével. De még egy pillanatra visszautalva erre az építőipari struktúrára, az sem feltétlenül normális állapot, hogy ma körülbelül 88 000 2016 novemberi adat, 88.900 építőipari vállalkozás van, és ezeknek a 90%-a körülbelül 5 fő alatti. Tehát ezzel az összetétellel, ezzel a struktúrával borzasztóan nehéz ütőképes csapatokkal, akár hazánkban, akár a határokon kívül munkákat elnyerni. Ezt hogyan látja a Tóth Ervai Mátyásnak ezt a felvetését, Koi László? Ennek oka van, teljesen úgy van, ahogy azt a Mátyás mondja, de a gazdasági rendszerváltáskor rengeteg szakmunkásból csináltunk kényszervállalkozást, és a kényszervállalkozások és az egyéni vállalkozók nagy száma még mindig itt kísért bennünket. Ennek most egy olyan aktuális problémája van, hogy ezek a kényszer családi vállalkozóink most lettek nyugdíjaskorúak, 65 év körüliek, és tulajdonképpen az ő cégükben az igazi értéket ő maguk képviselik, és a szakirodalom szerint is az első generációs váltás az esetek 2/3-ában nem szokott sikerülni. Tehát arra kell felkészülni, hogy a következő években nagyon sok ilyen 5-10 fő alatt foglalkoztató vállalkozás fog megszűnni, mert a főnök, aki a szakmát ismerte, elmegy nyugdíjba, és valószínűleg, hogy az ott hagyott, hátrahagyott 2-3 emberét közepes és nagyobb cégek kell, hogy felszívják, akiknek pedig ugye a nagy munkákhoz szüksége is van erre a létszámra. Tehát egyetértek azzal, hogy ilyen tekintetben is egy igen komoly strukturális átalakítás várható a következő években a magyar építőiparban. Hát akkor sajnos ma ide kell tennünk a pontot. Mind a kettőjüknek nagyon szépen köszönöm. Koi Lászlónak és Tóth Ervai Mátyásnak, hogy a vendégeink voltak. A kedves hallgatóktól a szerkesztő Nárai Balázs, valamint a munkatársak Horváth Zsolt és Szőlősi Éva nevében is búcsúzik a műsorvezető Halász Zsuzsa. Viszonthallásra.